hogyan készítsünk egészséges, ínyvédő, íngyógyító fogkrémet házilag otthon olcsón. Ez a videó fog következni. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges élettel és étellel. És most ebben a videóban ezt fogjuk együtt megcsinálni pillanatok alatt. Igazából az összetevőknek a hatásairól fogok beszélni, meg megmutatom, hogy hogyan készül. Lesz benne agyagpor, ami nagyon jó hatással van az ínyünkre, antibakteriális, akkor lesz benne kókuszolaj, vagy zsír, attól függ, hogy most éppen folyékony vagy szilárd halmazállapotú, antibakteriális, antivirális, lehet beletenni xilitolt, állítólag nagyon jó a fogakra, én most nem fogok beletenni. A szegfűszegről, a szegfűszeg hírhet az íny, az egész szájüregnek a gyógyító hatásáról, és a nem, vagy ním port fogunk beletenni, ami pedig szintén a fogíny és a gyógyító hatásairól híres, viszont eszméletlen keserű, úgyhogy nagyon picit fogunk beletenni. Én nekem most olajformájában van ez a nímolaj, és nagyon keserű, ebből kicsit fogok beletenni, illetve 100% tisztaságú ez préselt olaj, tehát nagyon keserű. A port is lehet használni, igazából port akartam belerakni, de azt nem kaptam, úgyhogy most olajat teszünk bele, és akkor ahogy hozzászokunk, egyre lehet növelni a mennyiségét ennek a nímolajnak, mert egyre kevésbé fog feltűnni, hogy keserű. Fogunk beletenni sót, ami szintén, én most ilyen nagyszemű sót tettem ide, de nem ez a lényeg, mert nem nagyszemű sót kell beletenni, hanem ez csak azért, hogy látszódjon, hogy só is van. Szódabikarbóna is fog belekerülni, ami nagyon szépen fehéríti is a fogakat, meg súrolja is azzal a pici szemcsésségével, és a szegfűszeget mondtam, illetve különböző bio-eszenciális olajakat fogunk beletenni, lehet beletenni borsmentát, fodormentát, én tettem bele, meg fogunk is beletenni tömjént, az sebgyógyító, gyulladáscsökkentő, szóval a tömjén az önmagában a csúcs szerintem, az eszenciák csúcsa, és a citrusos, én vadnarancsot fogok most beletenni, de rakhatsz bele citromot, narancsot, bármit, amit szeretnél. Az agyag is nagyon sok gyógyhatása van, ugye használják külsőleg is, meg belsőleg is, úgyhogy én nagyon szeretem ezt a fogkrémet. Isteni illata van, én fodormentát tettem bele, mert most nem volt nekem itthon más mentám, és tök jó. Szóval ez kókuszolaj alapú, és hogyha már ilyen 20 pár fokon tudod tartani, akkor ilyen kicsit folyékony, ha nem fogom tudni megmutatni. Hát, talán igen, hogy így egy kicsit folyik. Egy enyhén zöld színe van, ez az agyag, ahogy nedvességet kap, vagyis a kókuszolajat, mert extra nedvességet nem raktam bele, akkor attól lesz ilyen tök jó színe, amit az illóolajoktól nagyon finom íze lesz, az állagát, de ez nem való ám mindenkinek, mert aki arra vágyik, hogy a fogkrém fehér legyen, meg habozzon a szájába, akkor ő nem fogja szeretni ezt a fogkrémet, ámbátor, és nincs benne szódium lauricilfát, ugye attól lesz olyan habzós, engem már kifejezetten zavar, hogyha úgy habzik, mert tudom, hogy valami olyantól habzik, ami nem egészséges. Szóval a konzisztenciája, ami az állaga, hogyha hidegebb van a fürdőszobában, mivel most ugye tél van, akkor ugye megdermed a kókuszolaj 20 pár fokosan, ugye ilyen mindenki szerintem tudja. Hol van? Itt van. Mindjárt mutatom. Szóval ilyen zsír állaga van, ugye? És hogyha már melegebb van, akkor ugye folyékonyá válik. Szóval, hogyha most is azt szeretnénk, hogy a fogkefének ne törjön bele a foga,
akkor lehet beletenni, ezért készítettem ide akár szőlőmagolajat, akár olívaolajat, vagy bármilyen olajat, amit te szeretnél, és vagy hogyha egy picit a radiátor közelébe tudod tartani, vagy szóval ki kell tapasztalni. Vagy beleteszel olajat, ami szobahőmérsékleten is folyékony, és akkor az állaga az a 21 fokba is folyékonyabb marad, vagy pedig valami a radiátor közelébe tartod, és amikor ő beindul, akkor azért ott langyosan tartva teljesen jó lesz az állaga. Különben nem könnyű nem könnyű felvenni a fogkefével belőle, vagy valamivel, amivel ráraksz a fogkefére. Most már a kezemet fogjátok csak látni, mert úgyis most az lesz már az érdekes, úgyhogy szükségünk lesz egy ilyen hivatalos kis evőkanál mérőre. Ugye ez most már mindenhol tök jól kapható. Az olajat én nem fogom most beletenni, mert én tudom úgy tartani, hogy nekem az állag az teljesen jó. Szükségünk van egy edényre, fa kanálra, vagy fa, amivel össze fogjuk keverni. Nagyon fontos, hogy ne fém legyen, tehát én a fát fogom használni, és akkor a cayenne-bors, az pedig opcionális, ez is nagyon erős gyógyító hatása van, antivirális, antibakteriális, egy icipicit tehettek bele, én is egy icipicit fogok beletenni, és akkor itt van a kókusz, zsír, itt van az evőkanál, ugye ez a hivatalos evőkanál, és akkor így nem kell egyébként nagyon pontosan, de én most azért csinálom, hogy lássátok, hogy 2 evőkanál. Itt van ez a második evőkanál, jó tégelybe rakom, nem rontom el. Úgyni. Itt van benne most már a 2 evőkanál kókuszsír, akkor jön bele 2 evőkanál agar-agar. Most ezt fogom használni, de ez is ugyanannyi. Látszik, hogy így is működik. Tehát 2 evőkanál, így. A xilitből lehet egy teáskanalat belerakni, egy teáskanállal, ezt most én nem fogok belerakni. A szegfűszeg, itt van a szódabikarbóna, és itt van a só, természetesen nem ezt a nagyszemű sót fogom belerakni, hanem a rendes sót, és abból fogok csak a látvány kedvéért rakom ide, és akkor mondom is, 1 teáskanál xilitol, fél teáskanál szegfűszeg, és fél teáskanál az egy mokkáskanál, így, ezt így belerakjuk, igen, ezt félre, akkor a sóból teszünk szintén egy csipettel rakok bele, aztán ebből egyébként lehet növelni a mennyiséget, szépen lehet hozzászoktatni a szervezetet. Most jön a neem olaj, csak azért mondom úgy, hogy neem, hogy aki nem ismeri, az így van ráírva, hogy neem, és ezt úgy mondjuk, hogy neem. Tehát ebből rakunk bele, hát bőven rakhatunk bele, hogyha olajat vettünk, és mindjárt, most valamiért nem akarja, így belenyomkodjuk, de valamiért nem akarja, úgyhogy állítok Na most jön. Szóval egy 6-8 cseppet nyugodtan rakhatunk bele, hát én lehet, hogy ezt így nem fogok ebben szórakozni, hanem megnézem, hogy mi a baj, és akkor így egy mokkás kanállal én már rakok bele, de mondom, lehet úgy, hogy
beleraksz egy húscseppet, és ha benne van a húscsepp, akkor gyakorlatilag megnézed, elhasználod, felhasználod, hozzászokik a szervezeted, és akkor utána már rakadsz bele többet. És egy icipici cayenne-borsot fogok beletenni, mondjuk egy erős késhegynyit, de mondom, ez is olyan, hogy szoktasd magad hozzá. Hát ott így ennyit raktam bele. Ugye ettől csípős lesz, tehát ez már a merészeknek a verziója, ez teljesen opcionális, kihagyható, és akkor jön bele a tömjén, ebből 10 csepp, ki volt törülve, úgyhogy ebből rakok bele. Én most ebből 5-öt rakok, mert rakok másból is bele. Akkor vadnarancs, szintén 5, ez lehet citrom, narancs, bármi, ami neked ízlik, fodormenta, borsmenta, ezek mind nagyon jótékony hatással vannak az ínyre, antibakteriális, antivirális, erősítik az ínnyát, a fogzománcnak is nagyon jó ez teafa, úgyhogy az is híresen jó a szájba, és akkor ezt szépen így elkeverjük, homogénné. Nagyon fontos, hogy ilyenkor a kókuszolaj se ne legyen túl híg, az mondjuk inkább jobb, ha hígabb, mint ha keményebb, mert akkor nem tudod összekeverni. Tehát ha túl híg, akkor ugye összekevered, és megvárod, amíg szépen kidermed. És akkor egy ilyen halvány zöld, ilyen nagyon szép kis állagot fogsz kapni. Mindjárt megmutatom. Most kitaláltam valamit, meglátjuk, hogy jól fog-e látszódni a videón. Amúgy nem olyan nagyon szép a színe, de így itt látható. Hát, most azt mondom, hogy enyhén zöldes, olyan, mintha sűrű spenótkrém lenne. Én ezt ide vissza fogom tenni szépen, és akkor isteni az illata, és igazából ezen tudsz állítani az ízén, hogyha nem tetszik. Tudsz bele még szegfűszeget tenni, vagy fodormentát, vagy ilyesmit. Az a lényeg, hogy szeresd, tehát az nagyon fontos, hogy ne legyen kellemetlen a fogmosás, és szeressük használni, és akkor szépen lehet használni egyre többet a neem olajból, mert az nagyon fontos, mert tisztít, gyógyít, ápol, viszont nagyon keserű, úgyhogy ezzel óvatosan. Ne felejts el feliratkozni, feliratkozás kicsicsengő, mindenki örül, főleg te, főleg én, és hogyha az algoritmus megetetjük, akkor meg aztán nagyon jól fogunk járni. És Kriszti voltam, az életfűszeres, és mindenkit puszilok. Puszi!